Önök hamarosan a Halas Televízió hírműsorát láthatják. Tartsanak velünk! Halasi Tükör, a városi heti lap. Halasi Tükör, címlapon az elmúlt hét legfontosabb történései. Ámokfutó, bíróság előtt a kalasnyikovos lövöldöző. Tehetségeink, Adélra és Kendére országosan is odafigyelnek. Matyi bácsi, Pozsár Mátyás itt lehet új otthonra. Halasi Tükör, keresse szerdánként a szokott helyen. Kukát, szelektív edényeket kérnek, a tanyás területeken is legyen szervezett hulladékelszállítás, ezt szorgalmazza Szalai Antal. Területi középdöntő Halason az autószerelő szakma legkiválóbbjai versenyeztek városunkba. Törökkori leletek a múzeum bővítés miatt indokolt a feltárás az intézmény udvarán. Fúvósok filmes varázslata népszerű slágerekkel szórakoztatta a közönséget a városi fúvós zenekar. Köszöntöm Önöket, csütörtöki hír összefoglalónkat látják. Szelektíven gyűjtenének, kukát szeretnének. Szalai ura Keceli úttól jól 800 méterrel beljebb lakik. A földes úton oda már nem jár be a kukás autó, így a többször műtött, két infarktust is átélt férfi motorral kénytelen a zsákokat kivinni a Keceli út mellé, innen szokta elszállítani hetente a szolgáltató. A panaszos szerint nem csak ő, a szomszédai is azt kérik, számukra is legyen elérhető a rendszeres hulladékbegyűjtés. Szalai úr felpakolt és elindult a jó 800 méterre lévő Keceli úthoz. Itt szokta letenni a szolgáltatótól megvásárolt zsákban összegyűjtött heti szemetet. Szelektíven is gyűjtenek, azt meg jóval messzebb kellene vinni. A panaszos szerint az is gond, hogy nincs szerződése a hulladékszállító céggel, így az egyébként ingyenes lehetőségeket sem tudja kihasználni. Több szomszédjával közösen most azt kérik, járjon erre is a kukásautó. Ők fizetnek, csak legyen megoldva a hulladék megfelelő elhelyezése. Valaki, aki illetékes, kijönne, mert hiába megyek akárhova, 400 forintért adnak egy zsákot, most belegyűjtök, az el kellene valahova vinni. De én is 67 évesen most ki a Köves út szélére kicipeljem 7-800 méterre a zsákokat, ott kiteszem. Mikor jön a kuka, hogy már kukáskocsi, hogy elszállítja, akkor a szétugrosság vagy a kutya szétszedi, ott aki lakik mindjárt, hát az gondolom, hogy nem fogja megdicsérni a fejemet, hogy de okosan csinálom oda. Hogy lehetne megoldani, hogyha nem is minden személygyűjtés alkalmával, hanem mit tudom én, kijönnének, azt mondanák, hogy egy hónapban egyszer, vagy mit tudom én, fél évben egyszer, egy olyan kis járművel, amivel ki tudnának ide jönni. És akkor vagy szelektíven, vagy olyan, hogy nem, olyan kuka, hogy minden belefér, mert nem csak egyedül vagyok, a szomszédom, ő is benne van. A panaszos szerint ez lehet az oka, hogy a tanyán élők egy része a városi konténerek mellé kénytelen letenni a szemetét. Úgy gondolja, a hulladék szelektálása, megfelelő helyre történő szállítása, majd feldolgozása mindenki érdeke. Ha jönne a kukásautó, ő lenne a legboldogabb, szomszédaival közösen fizetnék is a szolgáltatási díjat. Ha valahogy meg lehetne szervezni úgy a szállítást, hogy valóban tényleg kijönnek, mint ahogy el is hangzott a riportban, hogy házhoz mennek a hulladékgyűjtés. Akkor valóban kevesebb volna, mert kipakoljuk, kitesszük, megvan, hogy egy héten jön egyszer, vagy két hétben egyszer, vagy fél évben egyszer. Összepakoljuk, összecsomagoljuk, földobáljuk, még segítünk földobálni is, csak elvigyék. Az iménti problémával kapcsolatban megkerestük a hulladékszállítási szolgáltatást végző Kunság Halas Kft-t. Ott Szabó Gábor úr arra kért bennünket, miután meghallgatta a panaszokat, hogy írjunk egy e-mailt a Vaskuti székhelyű FBH MP Nonprofit Kft-nek.
Ez megtörtént. Elküldtük a riport hanganyagát is. Egy napig azonban választ nem kaptunk rá. Ekkor ismét felhívtuk Szabó urat, aki türelmet kért. Azt mondta, nagyon jól ismerik a problémát. Nem csak itt helyben, hanem a térség jó néhány településén előfordul ugyanez a probléma. Keresik rá a megoldást. Amint ez megvan, azonnal tájékoztatják a lakosságot. A gázkazánok és gázkonvektorok cseréjével folytatódik az Otthon Melege program. A Nemzeti Fejlesztési Minisztérium újabb 3,5 milliárdos keretösszegű vissza nem térítendő támogatást biztosít lakóépületek, illetve társasházi lakások fűtési rendszereinek energetikai korszerűsítésére. A legújabb alprogram célja a lakóépületekben, illetve társasházi lakásokban található gázkazánok és gázkonvektorok cseréjének támogatása. A fűtőberendezések cseréje mellett a meglévő fűtési rendszer korszerűsítéséhez, a radiátorok cseréjéhez és a kivitelezéshez kapcsolódó járulékos munkálatokhoz, mint például a kémény átépítéshez igényelhető maximum 40%-os támogatási intenzitás mellett maximum 700 ezer forint összegű vissza nem térítendő támogatás. A kérelmeket a pályázati portálon keresztül elektronikus úton nyújthatják be az ügyfélkapus regisztrációval rendelkező magánszemélyek június 6-án 8 órától a rendelkezésre álló forrás kimerüléséig. Érdemes már most rákészülni. Halasi autószerelő műhelyt kértek fel arra, hogy legyen a házigazdája a szakma kiváló tanulója verseny egyik területi középdöntőjének. A szakma fontosnak tartja a fiatalok képzését, mivel mintegy 3000 autószerelő hiányzik a műhelyekből. Megkérnélek benneteket, hogy nézzetek utána, hogy ennek az autónak milyen hűtőfolyadék. Az egyik halasi szerelőműhelyben rendezték az autószerelő tanulóknak kiírt szakmai verseny területi középdöntőjét. Már 18 éves múltja van ennek a tanulmányi megmérettetésnek. Idén 47 csapat indult. Még az elődöntőkön elméleti, a középdöntőn gyakorlati feladatok várták a fiatalokat, olyanok, melyekkel nap mint nap találkozni lehet a szerelőműhelyekben. A verseny segíthet a munkáltatóknak megtalálni a jövő szakembereit. Az egyesület mögött álló gazdasági erő, ami nem más, mint a javító vállalkozói kör, tehát a szolgáltatói kör, azok igénylik azt, hogy meglegyenek méretezve ezek a tanulók, és tudjanak belőle válogatni olyan fiatal embereket, akik ezekben a műhelyekben jól lehessen használni, mint autószerelő. A halasi középdöntőn szegedi és bajai csapatok mérték össze tudásukat. Azt tapasztaltuk, hogy nagyon lelkesek, és a szakmájuk iránt elhivatottak, és úgy gondoljuk, hogy ebben az időszakban ez a legfontosabb, hogy már most tudják azt, hogy ők autószerelők szeretnének lenni. Ugyanis sajnos azt tapasztaljuk, hogy azokban az osztályokban is, ahol autószerelő képzés folyik, a diákoknak mintegy harmada, negyede az, aki autószerelő is szeretne lenni. És ezt a negatív visszhangot nagyon jól ellensúlyozza az itteni diákoknál látott szakmai elhivatottság, illetve az a lelkesedés, ahogyan dolgoznak, és azért is tartottuk fontosnak, hogy csapatversenyt hirdessünk, mert nagyon jól látni azt, hogy csapatban együtt dolgoznak, nagyon sok olyan munka van a műhelyben, amit nem tud egy ember elvégezni. Itt megtanulnak együtt dolgozni, a feladataikat maguk között beosztani, és így összedolgoznak, és nagyon jól tudnak együttműködni. A halasi középdöntő házigazdája is figyelemmel kísérte a fiatalok munkáját, ebben a műhelyben is várják az új szakembereket. A térségben keresettek az autószerelők, hiszen a kecskeméti autógyár is sok szakembert elvitt. Jelen pillanatban is 2 év óta próbálok autószerelőt, autóvillamossági szerelőt felvenni a céghez, de a jelentkezések szinte a nulla szinten vannak. Egy-egy próba munka alkalmával az első napon kihullanak sajnos a jelentkezők. Tehát abszolút hiányzik az autószerelő szakma jelen pillanatban a környéken. Az autószerelők országos egyesületénél is tudják, hogy nehéz az utánpótlás kérdése. Úgy vélik, az autószerelők képzésen lehetne erősíteni vagy változtatni. Kezdeményezés van egy új szakmára. Úgy érezzük, hogy a kormányunk és a minisztérium ez mellénk állt, hogy a 8 általános után legyen egy gépjármű karbantartó szerelő szakma, amit én arra szánnék, mind a szervezet vezetője és gyakorló vállalkozó is, hogy a járművet azt mindenféleképpen csavarok, kötelemek fogják össze, ennek a szakszori szét összeszerelését valakivel meg kell tanítani. A mostani szakképzésbe az autószerelőknek rettentes kevés idő jut arra, hogy ebben foglalkozzanak, tehát
hát kellene egy ilyen utánpótlást végezni, ez egy hiánypótlás lenne, amit én úgy gondolok, hogy rövid időn belül meg kell oldani. Közel 2-3 ezer autószerelő hiányzik ellen pillanatban a szolgáltatói körbe, és ha ez nem lesz pótolva, akkor rettenetet meg fog drágulni, hát természetesen a gépjárművet üzemeltetőknek a költségeik ezen a téren. Már csak a törmelék van a Kőrösi úti egykori szociális lakások helyén. Tavaly még a város egyik legelhanyagoltabb részeként emlegették a területet. A lakók azóta máshová költöztek, az épületet lebontották, a terület pedig hasznosításra vár. A város azt szeretné, ha vállalkozás vagy vállalkozások települnének ide. Tavaly év egyik legjelentősebb projektje volt szerintem a városunkban a Kőrösi út 2 szám alatti egykori szociális bérlakásoknak a felszámolása. A tavalyi év végén a korábban itt lakók elhagyták ezt a területet. Most évelején megtörtént az épületek elbontása, jelenleg a törmelékek elszállítása zajlik, és a Városgazda ZRT-t megbíztuk azzal, hogy a terület értékesítését készítse elő. Ezzel kapcsolatban azt tudom elmondani, hogy több érdeklődő is van a terület iránt, és ahogy korábban elmondtuk, szeretnénk azt, hogyha az itt lévő gazdasági élet tovább élénkülne. Ugye az elmúlt években több vállalkozást talált itt a környéken otthonra. Én azt hiszem, hogy ha ide is egy nagyobb vállalkozás vagy több kisebb vállalkozás betelepül, akkor a város északi kapujában egy nagyon komoly ipari övezet alakul ki. Óriási gödör tátongott napokig a Torma János Múzeum udvarán. Mint megtudtuk, a közelgő bővítés miatt volt indokolt egy régészeti feltárás. A föld mélyéről törökkori edénymaradványok és csontok is előkerültek. A külsejét azt beborították egy réteggel, ezzel a ilyen engóbos réteggel, és akkor azért lett ilyen a színe. Már a leletek rendszerezését végzik a régészek a Torma János Múzeumban. A február 28-án kezdődött feltárást a múzeum bővítés, a baj gyűjteménynek helyt adó kiállítóterem kialakítása tette szükségessé. A régészeti szakfelügyelet mellett zajló feltárás során egy 5x5 méteres szelvényt tártak fel, másfél-két méteres mélységben. Kocsis Névarga Zsuzsanna régész szerint sejthető volt, hogy ezen a helyen kincseket rejt a föld mélye. Először egy 5x5-ös szelvényt kijelöltünk, és gépi munkával lemélyítettük 150 cm-re ezt a gödröt. Ott jelentkeztek objektumfoltok, ezek törökkorra és egy kicsit az utána lévő időszakra datálható objektumok voltak, és ezeket utána kézi erővel kezdtük el kibontani. Kerámiákat, csontokat találtunk, van néhány kő töredékünk is. A leletek arról árulkodnak, hogy itt már a török korban is megtelepedés volt, és az egyik legérdekesebb objektumban egy téglából épített kemencét is feltártunk. A leleteket már megmostuk most, utána leltározásra kerülnek. Meg fogjuk várni a többi leletet is, hogy egyben tudjuk az egészet kezelni, hiszen a ház, amiről és a kemence, amiről az előbb beszéltem, az egy fél objektum, tehát az folytatódni fog még majd a további feltárás során. A leltározás után pedig kutatni lehet ezeket a tárgyakat. Törvényekben meghatározottak szerint járunk el, tehát ennek komoly törvényi háttere van, hogy hogyan kell egy ilyen ásatást végezni. A nagy földmunkával járó feltárásra már most sok járókerő felfigyelt. A későbbiekben, mint megtudtuk, újabb ásatások várhatók itt az udvar más részein. A leletek feldolgozása is a következő hónapokban történik majd meg. Ezzel párhuzamosan egy tázlári ásatási anyag rendszerezése is zajlik a múzeumban. Ott főként emberi csontok kerültek elő. Ez egy árokból került elő, tehát több egyérre lehet következtetni. Ez például egészen biztos, hogy egy férfi sarokcsont. Ez a kettő egybe tartozik, és ez pedig az ugrócsont. Ez viszont már egy másik emberhez tartozó sarokcsont, tehát ideig már van két emberünk. Harry Potter, Jack Sparrow és a rózsaszín párduc egy helyen muzsikált. Tegnap este egy ötletes és nagyon látványos koncertet adtak a Kiskunhalasi Városi Fúvós Zenekar tagjai az Alapfokú Művészeti Iskola hangverseny termében. A zenekari tagok ismert filmkarakterek jelmezét öltötték magukra, közben pedig felcsendültek az elmúlt évtizedek legjellegzetesebb filmbetét dalai. A fúvósok teljesen új köntösben játszották el többek között az E.T., a Star Wars vagy éppen az Oroszlán király ezerszer hallott melódiáit.
A Halas Televízió rögzítette a teljes koncertet, melyet terveink szerint húsvétkor tűzünk majd műsorunkra. A halasi építészmérnökre politikusra emlékeztek. Nagyszeder István születésének 110. évfordulója alkalmából rendezett emlékkonferenciát a Lakitelki Népfőiskola Alapítvány és a Rendszerváltás Történetét Kutató Intézet. Az eseménynek tegnap az intézet budapesti Andrássy úti központja adott otthont. Az emlékkonferenciát nagy érdeklődés kísérte, mindenről Pajor Kálmán, a halasi 56-os emlékbizottság elnöke számolt be. Az emlékkonferencia nagy közönség és média érdeklődés mellett zajlott, és előadást tartott rajta Lezsák Sándor, az országgyűlés alelnöke, Bíró Zoltán, a Kutatóintézet főigazgatója, M. Kis Sándor történész, Zelei Miklós, a Halasi Norma című könyv írója, szerzője, Gazsóel Ferenc neves médiaszemélyiség, és jó magam. Azt hiszem, hogy az életének nagyon sok részét és nagyon sok példáját megemlítették az előadók, jó magam is, és nagy figyelemmel és szeretettel követte az előadásokat a közönség, hogy megható volt, hogy Budapesten, ahol nem sokat tudnak Nagyszeder Istvánról, mégis ekkora érdeklődést váltott ki az ő személye, személyisége és az ő példája. Nyilvánosság elé kerültek a legkreatívabb alkotások. Ma délelőtt a kiskunhalasi református imaház adott otthont annak a rajzkiállításnak, melyre olyan halasi és környékbeli óvodások jelentkezhettek, akik egyházi óvodába járnak. A városunkban működő gólyafészek óvoda kezdeményezésére sok gyermek adott be egy-egy sajátkezűleg készített színes képet. Közülük egy zsűri döntötte el, mely képek kerülhetnek be a mai kiállítás repertoárjába. A program végül zenés, táncos mulatsággal zárult. Híradónk végén most összefoglaljuk a legfontosabbakat. Kukát, szelektív edényeket kérnek, a tanyás területeken is legyen szervezett hulladékelszállítás, ezt szorgalmazza Szalai Antal. Területi középdöntő Halason az autószerelő szakma legkiválóbbjai versenyeztek városunkban. Törökkori leletek, a múzeum bővítés miatt indokolt a feltárás az intézmény udvarán. Fúvósok filmes varázslata, népszerű slágerekkel szórakoztatta a közönséget a városi fúvós zenekar. Az időjárási előrejelzéssel majd a Napi Mozaik című rovatunkkal folytatjuk ma esti adásunkat. Ebben a városi óvodás versmondó verseny második részét vetítjük le önöknek. 7:30-kor kezdődik a Kultúrkép magazin. Fehér Erika szerkesztő már itt van a stúdióban. Szia Erika, mi lesz a mai választék? Köszöntöm a kedves nézőket, szia! A mai műsorban szó lesz egy olyan különleges filmről, amit Halason forgattak, egy halasi lányról, és olyan jól sikerült, hogy még a Magyar Filmhéten is bemutatták. Aztán ellátogattunk a Hatvani Zoltán szavaló versenyre és a Városi Könyvtár tavaszi játszóházára. A Lovas Bandérium huszár táborra és tavaszi hadjáratra készül, ágyú tűzzel és kardvívással a műsorban mondjuk a részleteket, de nem marad el a lapozgató és a programajánló sem. Ez mai kínálatunk, tartsanak majd velünk! Erika, köszönöm szépen! Kedves nézőink, friss hírösszefoglalóval legközelebb holnap este 7 órakor jelentkezünk. Most búcsúzunk, viszontlátásra!